Idén nyáron a valaha volt egyik legextrémebb időjárás sújtotta Európát. Sok helyen 45 fokos hőség és erdőtüzek pusztítottak, míg máshol a heves esőzések után teljes városrészek kerültek víz alá. Southern Europe is battling devastating wildfires. At least 95 people are now dead after flash floods in southern and eastern Spain. In Greece, people watch on as the land near their homes burn. Most itt vagyunk Görögországban, ami Európa egyik legsúlyosabban érintett része. We had a lot of degrees, 40 degrees, so yeah, it was a lot. My town experienced 2 fires, or 3, and they were all on purpose. My life changed for the worst actually. It was way too hot and working with this kind of heat, it was exhausting. Itt az extrém időjárás csak idén nyáron több mint 2 milliárd eurós kárt okozott. A hőhullámok és az erdőtüzek pedig nem csak a gazdaságra, hanem a társadalomra is jelentős hatást gyakoroltak. What changes you had to make in your daily life because of the climate change? Taking the bus more, or just riding to school together, or using less water, don't leave your tap open, just those small things that everyone can change. We don't respect the planet a little bit. People should change their life and how they treat the planet in general. Hogy mennyire érzi a saját bőrén a görög társadalom és gazdaság a pusztító erdőtüzek és hőhullámok következményeit, arról Petros Kokkaliszt, klímaaktivistát és politikust kérdeztük. It's getting worse and worse every year. Extreme heat is lasting longer, and this is particularly problematic in the cities, especially in the lower income parts of the city. The areas have no green. As you see, Athens is one of the cities in Europe with the least green per acre, and of course they don't have funds to pay the bills for air conditioning. So it's getting worse every year, with increasing people dying and a lot of work being lost. It's getting harder to work outside. A WWF és más környezetvédelmi szervezetek szerint a kormányoknak sürgősen alkalmazkodniuk kellene az extrém időjárásokhoz. Meg kellene erősíteni a közegészségügyi programokat, több fára és nagyobb zöld felületre lenne szükség a városokban, hogy ne alakulhassanak ki hőszigetek, valamint hatékonyabbá kellene tenni a hőségriasztásokat. A görög kormány igyekszik kivenni a részét ebből a folyamatból, de Kokkalis szerint a források felhasználásának módja továbbra is a privatizáció és a profit irányába mutat. Greece, of course, is trying to utilize European funds and national funds to provide for civil protection in the form of anti-flooding, and also the massive renovation wave, which is about insulating homes, both for reducing CO2 consumption and also protecting people from the heat. So the Greek government is very much Janus-like. On paper, it's taking a lot of green efforts, but it's very far away from understanding the meaning of a just transition. The idea that we don't all contribute the same to CO2 pollution and climate warming, and we don't all suffer the same, and we don't all have the same means to adapt to it. The way of using funds like a renovation wave, like resilience and recovery funds, and the social climate fund is very much geared towards privatization and profit rather than people. Hogy mit jelent pontosan a méltányos átmenet, és hogyan lehetne igazságosabbá tenni a források elosztását, arról Szabó Péter éghajlatkutatót, az ELTE meteorológiai tanszékének doktoranduszát kérdeztük. Ez azt jelenti, hogy az EU-s klímasemlegesség elérésének céljából a gazdagabb országok nagyobb szerepet vállalnak a klímaváltozás hatásainak, vagy éppen mitigációjának a csökkentésében. Azaz, hogy jobban visszafogjuk a kibocsátásokat. Szerintem nem feltétlenül jó ez a központi elosztás, de az mindenképpen pozitív, hogy az arra jobban rászoruló térségek, például falvak, vagy szegényebb emberek, akik nem engedhetik meg maguknak, hogy mondjuk hűtsék a házaikat, azoknak több forrás biztosítsunk. Tehát, hogy alapvetően a források megfelelő szintű elosztása, és nem csak gazdasági szempontok szerint, hanem például egészségügyi szempontok szerint is, illetve iskolázottsági szempontok szerint is. A források jó felhasználása és igazságos elosztása pedig azért is fontos, mert az extrém időjárásnak extrém költségei vannak. Europe has experienced over 790 billion euros in economic losses due to extreme weather and climate-related events from 1980 to 2023. In Europe, GDP losses range from 0.1 percentage points for Germany to as much as 1.4 percentage points for Spain, where temperatures are around 10 degrees higher in the summer. In fact, it's thought heat waves this year
year will have reduced potential working hours worldwide by 2.2%, the equivalent of 80 million full-time jobs, with temperatures over 32 degrees Celsius the same as half a day of strikes. Idén nyáron rengeteg olyan cikket lehetett olvasni, amiben erdőtüzekről, nagy hőségről, áradásokról, extrém időjárásról írtak. Ilyen hírek korábban is voltak, de miért sokszorozódott meg az ilyen eseményeknek a száma pont idén nyáron? Alapvetően ugye a globális felmelegedés által több energia marad a légkörben, és a több energia pedig több nedvességet is tud magába foglalni. Tehát ezért sokkal intenzívebbek a szárazságok is maguk, hiszen a melegebben jobban párolog minden, illetve intenzívebbek a csapadékesemények is, amikor azok megtörténnek. A melegebb légkörben ugye nagyobb párolgást is tud indukálni az óceánokból, tehát hogy sokkal intenzívebbek is ezek a csapadékesemények, amikor az óceánok nedvességébe táplálkoznak. És egy harmadik tényező, ami ezeket így még inkább megnöveli, ezeknek a gyakoriságát és intenzitását, az pedig az, hogy az északi sarkkör az sokkal jobban melegszik, mint az egyenlítő térsége, tehát csökken a Földön az egyenlítő és a sarkok közötti hőmérséklet különbség, és emiatt ez az erős futóáramlás, ami jellemző a térségünkben, az lelassul és gyengül, tehát gyakoribbak ezek az úgynevezett hőkupolák, illetve gyakoribbak ezek a beragadó magassági ciklonok, amik például Spanyolországban okoztak óriási áradásokat tavaly októberben, vagy például idén is, ugye. Egy új kutatás szerint csak idén nyáron Európában az extrém időjárás több mint 43 milliárd eurós kárt okozott. Ez a szám pedig a következő években 3-szor ekkorára fog nőni. What do you think about this number and what else could a country do with this much money? Do you want the truth? Unfortunately, they are not going to do anything. Like the governments and anyone? Nothing at all. Every year we have the same problems. Floods, fires, nothing changes. What else could we do with this much money? A lot more, like helping the homeless, are just more in the culture and not spending it on things that could be prevented. I don't think any economy will be able to cope with these numbers. That is why we advocate for a radical transformation of the economic system, because in those numbers you do not count things such as forests lost. Now we had in Attica here about 40% of the forest is gone, which means that the temperature gets higher, which means that the air pollution is higher, which means huge cost for public health. No, I don't think any economy can handle that. However, I do think that this transition done properly would be a great investment boom of creating a robust economy. And I think that we don't have to go further to prove that than looking at what China has been doing, which is now the main producer of electric vehicles, of trains, of batteries, of wind power, of solar power. It's clear that this is a huge technological investment opportunity. Ráadásul nem csak a gazdasági számok ilyen ijesztőek. Minden 3 hőhullám miatti halálesetből 2ért az ember okozta felmelegedés volt a felelős idén nyáron Európában. The first thing that the European Union citizens should do is to organize and mobilize and press for a just green transition, because this is not more something about the future, this is something that's happening now. It is happening extremely faster than it was expected. We are in a situation now in 2025 which was predicted for 2050. So this is not even about our grandchildren. It's maybe even not about our children, it's about us. The citizens should do something about it and push the governments to take meaningful and radical action. Szerintem az egyén, az maga a rendszernek a motorja, mi vagyunk a fogyasztók, amennyi energiát igénylünk, annyit termelnek a vállalatok is például, és amennyi terméket, vagy amilyen termékeket fogyasztunk, azokat gyártják a vállalatok. A rendszernek a motorja mi vagyunk, és mi vagyunk azok is, akik például a döntéshozókat megválasztjuk. Tehát mit tudunk hatni a döntéshozókra, meg a nagyvállalatokra is. A szabályozás csak is ugye a döntéshozók tudják megtenni, tehát a kormányzatok tudnak olyan környezetet létrehozni, amiben ezeket a döntéseket megfelelően tudják végrehajtani, illetve ők tudják ösztönözni ezeket a cégeket is különböző kedvezményekkel, hogy például átálljunk a zöldebb jövőre. I don't think that we should really believe in the so-called individual responsibility. These are huge investments, huge changes for which governments are responsible to put in place. Governments
are here to protect the property and the lives of people. You may want to take your bike around to save CO2 and exercise, but if you go outside in Athens, you can't build a bike pathway. So there needs to be, or you should be using more mass transit, but you cannot buy a bus. These are investments that the government should be doing. So what people should be doing is take care of themselves and vote progressively.